Mikor az első világháború után a Habsburg Birodalom fölbomlott, Magyarországon 1918. novemberében a forradalom uralomra juttatta a gyenge és tehetetlen Károlyi kormányt. Belső zavarok miatt és a szomszédos országok nyomása alatt ez a kormány nem tudta magát fenntartani. 1919. márciusában a francia megszálló csapatok a fegyverszüneti szerződést megszegve elrendelték, hogy Magyarország nagy területeket engedjen át Romániának. A magyar nép ezen kétségbeesett helyzetét használta ki Károlyi, és átadta a hatalmat Kun Bélának, egy kommunista ügynöknek. Az ő uralma 133 napos terror után összeomlott. Az egész nemzet szemben állt vele, és amikor a román hadsereg közeledett Budapesthez, Kun Béla és társai, köztük Rákosi Mátyás, a mai Magyarország tényleges diktátora, Bécsbe, onnan pedig Moszkvába menekült. Internacionalizmus, globalizmus, nemzetköziség, és nemzetközivé lesz holnapra a világ. A múltat végképp eltörölni, a föld fog sarkából kidőlni, és jön a világ proletárjainak egyesülése, a nemzetközi bandita alap. Testvér, segítsd a lebukottakat, írd alá a felhívást a tolvajok mellett, tüntes meleg szívvel bankárok béréért, ne tudj kartelekről, de álmodj cukros ételekről, még ha szájízed, mint a főzelék. Szegény József Attila, ebbe kellett belehalnod. A proletárgyilkos, internacionalista, globalista, liberók és szocik miatt. A nemzetközi bandita alap jóváhagyásával. Fehérek között az egyetlen európainak. Lehet más a politika, de ezek nem változnak, még ha bőrükből kibújnak sem, mert van elég bőr a képükön. Montgomery emlékiratait hamarosan folytatjuk, de hétfőn amerikai vendégem lesz. A világpanorámát San Francisco utcáin is nézik. Vendégem Kaliforniából érkezik, és egyebek mellett elmondja majd, hogyan készül Amerika a kínaiak partraszállására. És partraszállás lesz a Bánkitó partján is, erről értesítenek az ottaniak. A hangzatos fesztivál gazdag, soknapos programfüzetében zsidó, cigány és magyar program nincs. Még magyar elnevezés sem találok. A nagyon gazdag zsidó, cigány programok között beékelődve, elvétve, mutatóban illendőségből sem. Vagy mégis? Igen, hát persze. A föld, amelyet tapodnak, magyar. Nem tudom, megmenekül-e a Bánkitó, de talán megmenekednek a füredi fák, amelyekre láncfűrész feni fogait. Balatonfüredi közíró harcostársam Dombi Lajos és sok-sok Füred barát siratja a Balatonpart gyönyörű ligetének kivágásra ítélt csodálatos ritka fáit, és harcolnak érte a túlerő ellen is. Én is láttam a még élő fák törzseibe szögezett halálos ítéleteket. El sem hittem, hogy ilyen megtörténhet a reformkor városában, a magyar újjászületés ligeteiben. Ott, ahol Vörösmarty, Veselényi, Széchenyi, Kisfaludi, Jókai és nemzetünk legjava egy magyar hazát álmodott meg, ahol közadakozásból magyar színház emelkedett Pór és Úr béréből, ahol kikötő épült a reformkori eszmék nyílt vízen biztos szárazföldet fürkésző hajóinak. Balatonfüreden, ahol Jókai megírta az Aranyembert, de az az aranyember, Tímár Mihály bearanyozta városát, jótevőit és a saját nevét. Talán még nem meséltem önöknek, hogy a balkáni háborúk idején egyszer csónakkal az Aldunán társaimmal, Péterfalvi László rendező és Dánfalvi Dezső operatőr barátommal fölfedeztük a Senki szigetét, ahol az aranyember otthonra lelt jó téteményei közepette. A vaskapui jugoszláv-román vízlépcső duzzasztása miatt ugyan a Duna majdnem elárasztotta már, de még kilógott belőle egy kis földdarab a sziklával, ahol Noémi háza állhatott egykoron. Vadszőlő futotta be, ódonfák törzsei hallgattak a múltról, háborítatlanul éltek ott a Duna közepén, Nándorfehérvár és a Kazánszoros között. Nem messze a Senki szigetétől már új sziget született a Dunai homokzátonyon. Az ősi folyam építkezett, építkezik, feltartóztathatatlanul. Én hiszem, hogy a mai aranyemberek is bearanyozzák környezetüket, korukat, és ezáltal saját nevüket. Alkotni, teremteni,
Vagy ahogy nevesföldim, a himnuszt mi nálunk író Kölcsey Ferenc jegyezte le reformkori jelmondatát: hass, alkos, gyarapíts, és a haza fényre derül. Bízom benne, hogy megmenekednek Füred halálra ítélt fái is, és nem hiába való a fürediek tiltakozása. Hétfőn este 9:30 várom Önöket a Világpanorámában. Mint említettem, vendégem az amerikai valóságról, hétköznapokról számol be. Köszönöm megtisztelő figyelmüket Tusnádfürdőtől a görögországi Zakintoszig, Biatorbágytól Székesfehérvárig. Nézzenek bennünket, hisz az ehós szekér zötyög tova, bármilyen kátyus, göröngyös és tengelytörő is az út. Viszontlátásra hétfőn!